Ajánlom Balogh Kálmán, új segédem. Ez nem járja, kimutatta a lapját! Hát izőzett hívt, a veres kiesett mellőle. Igen, és kimutatta a lapját? Urak, Balogh Kálmán... Nem igaz, megkérjük a pestírlaptól. Kimutatta a vereset? Bármibe fogadok, megkérheti a pestírlaptól. Miről van szó, uraim? Én nem hívtam vereset, csak kiesett a markomból. Tanító úr. Én, postamester úr, én! A népnevelés apostolait lehet bántalmazni. Másodszor csinálja ezen az esetben, mi nem kívánok! Uraim, ajánlom Balogh Kálmánt, új segédem. Dudinszky postamester. Morgida barátom, helybeli bérlő. Balogh Kálmán. És Kovács Laci barátom, a község pennája. Kovács, tud maga kaláberezni? Ugyan a felvevő kimutatja a lapját. Én nem mutattam ki. Igen is kimutatta. Majd ez a fiatal úr eldönti. Pesten biztos jobban kalábereznek. Én nem értek hozzá, kérném szépen. Hisz én azt hittem, itt nagy táncesté lesz. Én a bálba jöttem. Bál, jó vicc, igaza. Hozott-e jó vicceket Pestről? Vicceket? Istenem, én nem hoztam vicceket. Kérem, mikor kezdődik ez a táncmulatság? Táncmulatság? Kinek kell itt táncmulatság? Na, tessék nézni, kérem. Három gallért hoztam magammal. Azt hittem, olyan nagy táncesté lesz. Mi az? Maga meg gallérüzletet akar nyitni? Hát ez meg mire való? Én emlékszem, kérem. Én tudom, micsoda nagy bálok szoktak lenni vidéken. Leizzad a táncosok nyakáról a gallért. Hallottam, hogy egy gavalírnak egyszer 6 gallér izzadt le a nyakáról. Gondoltam, legalább 3-mal kell jönni. Hát ne vicceljön már, tett! Hát annyira szeretnek táncolni, kedves öcsém! Ó, szeretnék, principális úr. Kivilágos, kivirrattik, principális úr. Kontra, kivilágos, kivirrattik! Kérem, én így nem tudok játszani. Vagy tessék leülni, vagy tessék elmenni abban a gallérokkal innen. Nem szeretem az álló gibicet! Kérem, én így nem tudok játszani. De azért nem kell olyan vadul stemplizni. Miért kérem, én nem értem. Vettem, nem jön ez már vissza. No, jó éjszakát, feküdjön-e szépen. Tessék, nagyságos asszony, nem parancsol? Már menni tetszik? Vissza tetszik menni? Nagyságos asszonyom! Mi az? Éjszaka van, nagyságos asszonyom! Asszonyom, éjszaka! Éjszaka? Nem értem. Most, Istenem! Hallgassa meg, nagyságos asszonyom! Milyen te? Ne tessék menni, tessék itt maradni, ne tessék félni! Mitől féljek? Mit akar Balogh úr? Rosszul van? Istenem! Bocsásson meg, asszonyom! Mit bocsássak meg? Szeretem önt, asszonyom! Szeretem önt! Szeretem önt! Szeretem önt! Jézusom! Ne tessék menni, könyörgöm, ne tessék menni! Mit? Szeretem, Istenem, kimondtam, bocsásson meg, kimondtam, ó, asszonyom! Jaj, Balogh úr, hogy mert? Menjen vissza szobájába, na hát, ilyet meg fogom mondani az uramnak, na hát! Ó, Jézus! Nem megy ki, ne adjon el, nem! Balogh úr, eresztem be! Nem! Ő itt marad, asszonyom, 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 nem szabad, én szeretem. Mondja, hogy öljem meg magam. Na. Én megölöm magam. Balogh úr, kérem, engedjen vissza a szobámba. Nem. Egy percig, asszonyom, egy percig. Én ezt nem értem, Szent Isten, ez borzasztó, én lármát csapok, én felkiabálom a házat. Balogh úr! Csendesen, az Isten szerelmére, asszonyom, csendesen. Ereszen, hát na. Asszonyom. Mit mondja nekem, asszonyom? Asszonyom. Megháborodok? Megháborodtam, őrült vagyok, csak könyörgöm. Hallgasson meg, nagyságos asszonyom, kérem, tessék meghallgatni! A kezem, kérem, na, engedj el a kezemet! Meghallgat, nagyságos asszony, ugye meghallgat? Mondja, igen, meghallgatlak, beszélj! Esküszöm, meg kell hallgatnia! Én elereztem a kezét a nagyságos asszonynak. Tudom, itt marad, csak még megmondom, hogy az én szívemben mi van, milyen forróság! Meghasad a szívem, ha hallgatok, ez az éjszaka az élet! Igen, a végzet akarta talán! Úgy van, ahogy álmodtam, nem szabad elmúlni, megint úgy kiviradni, hogy itt éljünk, és a nagyságos asszony ne tudja meg, hogy itt egy szív dobog, egy forró szív! Én nem akarok hinni a fülemnek! Balogh úr, hallja, na, kérem, távozzék! Igen, távozzék! Az uram névnapon van, hajnalban hazajön. Én megvárom, elárulom neki ezt a szcénát, hogy én itt mind mentem át, hogy én ilyesmit. Istenért, hallgasson meg, nagyságos asszonyom, értsen meg hát, imádom, ezen az éjszakán most ketten vagyunk egyedül egymással ezen a nagy világon. Meghalunk, asszonyom, hát nem tudja, hogy egyszer élünk, és most itt vagyunk, és senki nem lát bennünket. Jaj, nagyságos asszony! Balogh úr! Nem vagyok Balogh úr!
nem vagyok úr, nem vagyok gyógyszer és segély, nem vagyok semmi. Egy szív vagyok, egy élet, egy világ. Én olyan árva vagyok, én úgy szenvedek, én olyan árva vagyok, Nagyságos asszony, kérem, szeretem, szeretem, én szeretem, én. Én nem tudom, most mit csináljak, mit mondjak, hogy lehet ez, hogy csinálod ilyen így nekem törni, hiszen skandalum! Mit csinálsz? Mosogatsz? Mosogatok, mit csináljak? De szépen muzsikál az ifjú. Én? Hát? Igen, igen. Tetszett neked, ahogy játszottam? De nagyon, jaj, de szépen csinálja az ifjú, valami szépen. Szereted a zenét? Szeretem, hát. Te is mindig danolsz az udvaron. Jó kedvem van, danolok. Mitől van jó kedved te? Nem tudom, én ifjú van. Azért danolsz úgy, hogy úgy szaporában megyen a mosogatás. Éppen. Inkább úgy mosogat az ember lassabban, mert olyan lassúan utának a dalja, hogy... Pszt, te, ne olyan hangosan. A miért ne ifjú? Csak, mit hallgassanak ide? Az az én szeretőm, az a nagy magas. Te, ki az a nagy magas? Mondjad. Miért ifjú? Az a nagy magos, az előbb danoltad. Különne senki se. Csak a nótában van ez az idén a nóta. Te a magosakat szereted? Na, nem éppen. Ki micsodás ifjú? A magos hát magosnak szeretem, ha kis alacsony hát kis alacsony. Akit kedvel az ember, kedveli. Kati! Tessék! Semmi. Minek mondja az ifjú a nevem? Csak. Csak mondom, hogy Kati. Ahát, mi volnék Kati? Kató. Katóka. Katalin. Katalin. Jaj, te kiciprázza az ifjú úr. Tudod, hogy volt egy szárnő, akit úgy hívtak Katalin? Egy császárnő, te! Hát annyi baj legyen, én csak Kati vagyok, annak születtem én. Kati, az is szép, olyan, mint Katica bogár. Kati, Kati! Nézd csak meg, bementek-e már? De igen, és már az előbb bementek. Bevittem már a lámpát a gangról. Hát te ilyenkor még nem vagy álmos? Én este, sose ifjú. Csak hajnalban, amikor fölkelek, akkor alhatnám, mint a tél, ott éppen akkor kell fölkelni. Este meg sokszor reggelig is elhallgatnám, mikor az ifjúr oda bőn muzsikál magába. Szeretett hallgatni? Muzsikát ne szeretne hallgatni az ember. De szépet játszott az elébb is. Még sajnáltam, mikor egyszer csak elhagyta. Míg meséltem is a karfunklék cserédjöknek, milyen fáj muzsikálást szokok én hallgatni. Dicsértél? Dicsértem az ifjú urat, hát. Majd még rád fogják, hogy tetszem neked. Nem bánod? Ó, a jányok olyan babonások, a jányok közt abban, hogy úrfit nem való szeretni. Hát nekem mindegy, ha kedvemre van, én nem bánom, ha főispán fia is. Míg nem lesz belőle tekintetes úr, addig az úrfi is, csak legény, mint. Én csak olybá veszem. Én is legény vagyok, nem? Ahát, legény. Milyen legény vagyok én? Milyen? Hát, takaros. Takaros vagyok én? Takaros, hát. Kati, kérdek valamit. Mit, ifjú úr? Kati, mondjad. Boldog vagy te, Kati? Mit kérd az ifjú úr? Gyere közelebb. Kati, mondjad, boldog vagy? Én? Nincs én nekem semmi bajom, se hála legyen a jó Istennek.
Mit akarod, ifjú úr? Szóval te nem vagy boldogtalan. Boldogtalan nem vagyok, én bolond, ifjú úr. Látod, Kati, én boldogtalan vagyok. De jól adja, ne izéljen már. Te, halkabba, mit nevetsz? Hogy így figurázik velem az ifjú úr. Látod, Kati, én boldogtalan vagyok. Én egész nap boldogtalan vagyok, még este is, meg éjszaka is. Mikor alszok, csak akkor nem tudom. Csak ilyenkor este, mikor muzsikálok egy kicsit, mikor leülök játszani egy kicsit behúnyt szemmel, csak akkor vagyok boldog, csak így. Jaj, muzsikáljon az ifjú úr. Muzsikáljak még? Muzsikáljon. Hallgatod? Hallgatom, ifjú úr, hallgatom. Várj, nem akarok így, meghallják. Gyere be szép lassan az ajtón, ott betesszük az ablakot, úgy nem hallják, csak te hallod. Oda behallgassam, ifjú úr. Ide van a szobában, na, gyere be szép lassan az ajtón, azt leülök játszani. Jaj, ilyen loncsosan menjek be, mosogatásba vagyok. Nem tesz a semmit, na, gyere be szép lassan az ajtón, azt leülök játszani. Na, gyere, gyere! Megyek, ifjú úr! Jó estét kívánok! De szép! Miféle muzsika ez, ifjú úr? Pesti nóta. Ott csinálják az ilyen nótákat. Az ifjú úr is csinál ilyen nótákat. Ezt is az ifjú úr csinálta.